Szalonpályán motoroztak a rendőrség erre kiképzett szakemberei, a felvételek frissek, az egyenruhások már felkészültek a tavaszi szezonra, elővették a gépeket, és folyamatosan az utakon lesznek. Akik egész napos képzésen vettek részt, először motorjaikat szervizelték, majd egy motoros tampáján vettek részt és gyakoroltak, és ezt követően mentek csak ki a közutakra. Minden motorosnak, illetve közlekedőnek szeretnénk felhívni a figyelmét arra, hogy mindig a sebesség határok betartásával közlekedjenek, hiszen a bekövetkező balesetek nagy százaléka azért történik, mert a járművezetők nem tartják be a sebesség határokat. Gyakori baleseti ok motorok esetében az indexelés elhagyása, valamint az elsőbségadás elmulasztása is. Ezt mondja Komlosiné Kisanett. Emellett nagyon fontosak azok a védőfelszerelések, amelyek a gerincet, térdet, illetve a könyököket védik. Kérünk mindenkit, hogy ne rutinból közlekedjenek, a szabályokat tartsák be, hiszen mindenkit hazavárnak. Erre kérnek mindenki mást is, aki kétkerekű járművel tervezi a közutakat használni a következő hónapokban. Én nekem nem volt még gondom, hála a jó Istennek, sosem motorosra. Én is vigyáztam, óvatos voltam. Meg úgy láttam, hogy ők is, nem volt gondom. Nem mindenkinek jók, viszont a tapasztalatai a motoros szezonnal kapcsolatban. Az utcán megkérdezettek közül többen is arra panaszkodtak, a tavasz beálltával a járműveiket ismét elővevők gyakran nem közlekednek megfelelő körültekintéssel. Elég sok az ilyen, aki elég gyorsan közlekedik, meg ugye mostanában elég sok az ilyen baleset, és ha megnézzük, akkor ugye a motorosoknak a legtöbb része az ilyen vagánykodik, ugye ezért van ilyen legtöbb baleset, de legjobban inkább arra figyeljenek a motorosok, hogy betartsák ugye az 50 kilométeres sebességkorlátozást, és a közúton is 90-nel menjenek, tehát ne 110-zel, meg 120-zel. A rendőrség szakértői azt mondják, a balesetek jelentős része elkerülhető lenne a mostaninál sokkal óvatosabb közlekedéssel.